Szeretettel köszöntünk minden kedves érdeklődőt. Hát a vírus helyzet okán csak így tudjuk megoldani, hogy együtt legyünk. Egy közös videóban próbálunk tájékoztatást adni arról, hogy milyen tapasztalatai is vannak Debrecennek a Urbect 3 Transfer Network keretében. Arra mutatkozom be, Kovács Istvánnak hívnak, és az EDC Debrecen gazdaságelemzési szakértője vagyok, és két kolléganőmmel, Vékony Györgyivel és Mocsárvámos Mariannal mutatjuk be azt, hogy röviden, hogy milyen tapasztalatokkal rendelkezünk. Remélhetőleg látszódunk mindannyian így a felvételen, és hogyha bármi kérdés van, jelezzék, bár nem fogjuk hallani. Szóval a helyzet az, hogy Debrecennek ez az első olyan nemzetközi projektje, az EDC Debrecennek legalábbis, amely a Transfer Network keretében zajlik, ez a Welcoming International Talents, aminek a célja az, hogy a vezető partnerünk Gröningen megossza tapasztalatait a város nemzetközi esítésével kapcsolatban. A partnerhálózatban több ország képviseletében van partnerváros, így Lengyelországból Bielsko-Biala, Csehországból Zlín, Belgiumból Löwen és Olaszországból Parma színesíti, míg Németországban Magdeburg és a fő partner ugye Gröningen, akikkel közösen dolgozunk a területen, hogy a nemzetközi esedésnek a tapasztalatait hogyan tudjuk átültetni a saját városunk területére. Számos olyan témakör van, amit itt felsoroltunk a jó gyakorlatok között, amiben előrelépést tudunk tenni, és a gröningeniekre számíthatunk. Azért is kifejezetten hasznos ez Debrecennek, mert Gröningen városa tulajdonképpen nagyjából akkora méretű, mint Debrecen maga, bár a nemzetközi esítésen nyilván időben nagy forja van, nagy előnye van, és hát jóval több külföldi él náluk, de szerkezetében viszonylag hasonló történetek, események vannak. Hogy pontosan mit is tudunk így Debrecen kapcsán hasznosítani a gröningeni tapasztalatokból, azt nagyban befolyásolja, hogy a városban milyen a külföldieknek a származása és egyáltalán milyen okból vannak itt Debrecenben. Nekünk a városban most már lassan közel 6000 külföldi hallgató van, akiknek az anyanyelve nem magyar, és itt élnek. Ez a legutolsó pontos szám, ez 5651. Sokkal kisebb a külföldi cégeknél dolgozó, vagy hát a debreceni cégeknél dolgozó külföldi közösségnek a számossága, ez 100 fő alatti, lehet ugye csak megbecsülni tudjuk, mert pontos számaink erre vonatkozóan nincsenek, de éppen azért, hogy jól tudjuk kezelni a helyzetet, és jól tudjuk átültetni a jó gyakorlatokat, megosztva a tapasztalatainkat a stakeholderekkel, egy igen jól működő és aktív támogató csoportot sikerült összehozni, amelynek tagjai, partnereim, ugye nyilván a Debreceni Önkormányzat, a Debrecen Egyetem, mint a legnagyobb érintett szervezet. Debrecenben nyílt ugye a Nemzetközi Iskola, amely kifejezetten az expat közösségnek a gyermekeire számít. Az Easy Debrecen, akik pontosan a külföldieknek a betelepülését, itt beköltözését, városba történő letelepedését könnyíti meg. A Mélius könyvtár, amely egy eddig is kifejezetten aktív szereplő volt a közösségi élet szervezésében, a külföldiek számára élhetőbbé tenni a várost, és hát maga az Expat Klub, amely alapvetően az üzletemberekből, az itt élő külföldi üzletemberekből áll. Ahogy a későbbiekben is látni fogjuk, a jó gyakorlat kapcsán készítettünk egy elég részletes felmérést arra vonatkozóan, hogy a külföldieknek mi a benyomása a Debrecenről. Ezt valamennyire ismertetni is fogjuk, amennyire az idő és a terjedelmi korlátok ezt lehetővé teszik. De azt már eleve le lehet szögezni, és amit is éreztünk is korábban, hogy az angol nyelvű kommunikációnak a hiánya az jelentősen meghatározza az itt élőknek az életkörülményeit. Így Debrecennek az egyik fő célja kifejezetten a projekt kapcsán,
hogy ahelyett, hogy arra számítanánk, hogy a külföldiek teszik jobbá a mi életünket, nekünk kell úgy alakítani, hogy ők otthonosabban, komfortosabban érezzék magukat itt Debrecenben. A jó gyakorlatok kapcsán, hát ugye, ahogy az előző diákon lehetett látni, csupa olyan terület van, amire a önkormányzatnak és így a nekünk önkormányzati szervezetnek viszonylag kisebb ráhatásunk van, és ráadásul hosszú időt vesz igénybe azoknak a megváltoztatása, értsük ezzel akár bármilyen szabályváltoztatást, vagy ilyen projekteknek az átfutását. Úgyhogy amiről mi be tudunk számolni, és a transfer hálózat célját erősítve tudjuk mutatni, hogy sikerült valamennyire átvenni ezeket a dolgokat, az elsősorban a szemléletformálás, tehát azt, hogy megszólítani a külföldieket, és nem csak a külföldieket, hanem igazából bátran mondhatom most már, hogy a városi döntéshozókat, hogy érzékenyebbek legyenek e területre, mert a külföldieknek a debreceni itt léte az egyre hangsúlyosabb lesz a közeljövőben. Ennek érdekében egyébként végeztünk egy mélyinterjús elemzést, kutatást, végeztettünk igazából persze, mert ezt külső céggel egy szakértő gárdával végeztettük külföldiek körében, amelyre építve állítottunk össze egy olyan kérdéssort, amit viszont nagy körben tudtunk közzétenni, és így, ahogy látni is fogjuk, 450 válaszadó érkezett, ami egészen jól reprezentálja az itt élő közösséget, és sikerült ennek nyomán elindítani egy olyan projektet, amelynek kapcsán egy honlap készül, ami remélhetőleg nagyban meg fogjuk könnyíteni a Debrecenbe költöző külföldieknek az életét, letelepedését és egyáltalán a mindennapjait. Úgyhogy milyen akciók kerültek itt megvalósításra? Ez talán az egyik legnagyobb eredmény az az, hogy sikerült a városvezetés napirendjére föltenni ennek az ügynek a kérdését, ezzel foglalkoznak, és hogy ezt hogyan sikerült nekünk megtenni, ebben tényleg nagy segítséget nyújt a kérdéves felmérésünk, amelyből néhány eredményt mutatnánk itt be. Ez, amit lehet látni, ez egy származási ország, vagy származási hely terület szerinti megbontása annak, hogy hogyan vélekednek általánosan a Debrecenről magáról a külföldiek, és azért azt lehet mondani, hogy egy jó eredményt érte, tehát hogyha ezt most skálázni kéne, akkor olyan 68%-os eredmény az tulajdonképpen már a jó kategóriába esik. Szándékosan kettészettük a külföldi munkavállalókat, illetve a hallgatókat, nyilván más problémával, más kihívásokkal szembesülünk nap mint nap, ezért nyilvánvalóan más lesz a megítélésük is Debrecenről. Több területet érintett a felmérésünk, és ezeket a területeket az alábbiak szerint csoportosítottuk. Voltak olyan területek, amelyek csak a hallgatókat érintették, ez ugye most kezdem a végén, az oktatás színvon, a hallgatói közösség, diplomaértéke, stb. Voltak olyanok, amelyek csak az expatokat érintették, tehát ez az expat klubnak, üzleti kapcsolatoknak a lehetősége, karrierfejlődés lehetőség, és van, ami kifejezetten a várossal kapcsolatos, ezek nagyobb blokkokban, angol nyelvi kommunikáció, élhetőség, közlekedés, kultúra, helyi közösség, és itt vannak tételesen, hogy mely területeken milyen eredményeket produkált a város, hogyan ítélik meg a külföldiek egyes részeket. Azért lehet látni, hogy az angol nyelvű kommunikáció az masszívan a rossz, elégedetlen kategóriába tartozik, és hát sajnos a leginkább kullogó terület ez a kulturális programoknak az angol nyelvű elérhetősége, tehát nem nagyon vannak idehaza színházi előadások angolul, egyáltalán a mozival is nehezen boldogulnak, és a többi, és a többi. Tehát, hogy ezek olyan területek, amelyekre feltétlenül akciótervet kell kidolgozni, és megfelelő intézkedésekkel érdemben lehet javítani a külföldieknek a helyzetét. És nem tudom, mennyi időnk van még, de szerintem annyi talán beleférne
videóba is, bár nem osztottuk meg, mert az egy kicsit hosszabb lenne. Készült egy Vox Pop videó is, ez ugye egy ilyen rövid, hát, hogy mondjam, félamatőr videó arra vonatkozóan, hogy az érintettek, a stakeholderek, azoknak mi a véleményük erről a projektről. Ezt gyakorlatilag hárman, illetve hát még egy gyakornokunk segítségével készítettük el. Remélhetőleg a videón keresztül is beolvasható a QR kód, ami elvezet annak a videónak a linkjére, ahol ezt ténylegesen meg is lehet tekinteni. Magam részéről nagyon büszke vagyok erre az egész feladatra, amiket itt elvégeztünk, nem csak a videó összevágásával kapcsolatban, mert hogy az az Urbex honlapjára ki is kerül, hanem az egész felmérés is azok az eredmények, amiket itt elértünk, mert hogy az szerintem ilyen rövid idő alatt is egy hatalmas eredmény, hogy ilyen területen döntéshozóknak a véleményét meg tudjuk változtatni. Ha visszatérhetek erre a diára, gyakorlatilag egy scorecardként tekintenek erre, és egy vagy két év múlva újból elvégezve ugyanezt a felmérést, láthatjuk, hogy a menet közbeni intézkedések azok hatottak-e, történt-e valami változás, érdemben jobban érzik-e magukat a külföldiek vagy sem, és hogyha már ez a gondolkodásmód átment, akkor remélhetőleg a későbbiekben is számíthatunk arra, hogy megfelelő példát hozva akár Gröningen, akár más partnerváros életéből, mi ezeket tudjuk Debrecen életében adaptálni. Nem tudom, maradt-e ki bármi, amit itt el akartunk volna mondani? Szerintem nem, én most kérdezném, hogy vannak-e kérdések, de szerintem ezt írásban lesz majd érdemes föltenni, úgyhogy köszönjük szépen a megtisztelő figyelmet, és hogyha bármilyen kérdés van, az alábbi elérhetőségeken nyugodtan meg lehet minket keresni.